Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a Királyerdő-hegységből. Pontosabban itt vagyunk a Révi Zichy barlangnál. Innen fogunk indulni a Sárga körútra, vagyis a Cárán kilátó körútjára. Akinek kedve van, az tartson velem. Nem tudom, mennyi hallatszott az előző beszédemből, és itt zúg a patak mellettem. Elmondom még egyszer, hogy itt vagyunk a Zichy barlangnál, ahol van a bejárata, és sárga körutat fogjuk megcsinálni. 4 km lesz kb, de ez benne egy igen komoly szakasz. És nagyjából ennyi a jelzés, ami innen megy, tehát eléggé központi részről beszélhetünk. Láttátok, elég sok jelzés indul innen. Itt folyik mellettünk a sebeskörös, amelyen mindjárt át fogunk kelni. Itt raftingolók jöttek. Halámsodrása ennek, hiába sebeskörös a neve. Nagyon nagy volt a nyüzsgés a barlangnál. Rengetegen jöttek. Hát igen, nagyon jó idő van, pénteki nap. Úgyhogy ilyenkor sokan jönnek látogatni a barlangot. Most kerülünk át a Körös hídon. És akkor most így szerintem a kamera veszi teljesen. Ennek a hegynek az oldalába kell felmenjünk, és csak hogy legyen még egy jobb hírem, itt egyből torony iránt meg is indulunk. Așteptând ca Zichy-ul la gară. Nem tudom, mennyit fogok videózni ebből, ennyit tudok majd, mert ez eléggé 4 kézlábos szakasz lesz. Jól látszik a meredekség kiszög szerintem, meg az is, hogy egy párat léptem és már ennyivel fel vagyok. Szerintem fel fogom csatolni a mellkaspántomat, és úgy fogom venni ezt a szakaszt, mert sajnos, vagy nem sajnos, de szükség lesz mind a két kezemre. Remélem vesz mindent a kamera. Ez az első éles bevetés, hogy a mellkaspánttal veszek. De ez kemény ez a szakasz. Remélem visszaadja a kamera, hogy hol kell felmenni, és hogy micsoda meredekség van.
kitámasztom magam, fogok visszafordulni. Hogy lássátok, hol kell jönni. Hát, azt nem mondtam még nektek az elején, hogy ezen a szakaszon szinte senki sem szokott felmenni a gerincig. Ugyanis hát nagyon meredek. Ha még mászok felfele, elmondom az útvonal adatait. Körülbelül 4 km hosszú, és 300 métert kell mászni, de azt látjátok, hogy ezt már rögtön az elején, méghozzá ilyen 40-45 fokos hegyoldalba, három és fél órát írnak rá hivatalosan. Annyi időbe telik a körút. De szerintem meg lehet csinálni hamarabb is, gyorsabban. Pokolian kemény. Nem hiába itt felfele senki se jön, de aki arra határozza el magát, hogy itt menjen le, na annak is olyan adva a lecke. Már mindig azt szoktam mondani, hogy valamit valamiért. Tehát annak, hogy ilyen nagy a meredekségi szög, annak is van azért előnye, mégpedig, hogy hamarabb feljut az ember. Sárga pont, sárga körút, egy szárán kilátó körútja. Erre, hogyha felértünk, akkor majd picit mesélek bővebben. A szúróbokros szakasz. Ez az eddigi kemény mászás jutalma. Már nincs sok hátra, és fent vagyunk. Viszont megállok egy picit szusszanni ebbe a kis cseppnyi árnyékba. És ott már valami tábla is körvonalazódik. Talán itt lesz egy kitérő a piros barlanghoz. Elnézést, hogy ilyen szakadozva, akadozva beszélek, de nagyon kiveszi
az emberből a lelket. Ez a mászás. Főleg azért, mert elég erős tempóban nyom. Fél órája indultunk el, és már szinte fent vagyok. Egy újabb figyelmeztető tábla. És akkor itt nekünk be kell csatlakozni a kékbe. De előtte arra gondoltam, hogy a piros barlangot azért csak meg kell nézni. A villanyoszlop mellett szusszanok egyet. Szerencsére van egy kis szellő, de nem igazán sok. Átálltam közben kézi kamerázásra. Itt, hogy már lankásabb. Fantasztikus, hogy a sziklafalak szembe. Oda is ki lehet menni amúgy, szembe lévő sziklafalra, vagy a piros ponton, a völgy baloldali körútján, vagy a piros háromszögön, ami Sonkvölgyre visz fel. Esetleg aki kíváncsi, elő is készítettem egy videót, a völgy baloldali körútja címen. Ezt jobb sorokba a címkére kattintva megtekinthetitek. És közben érkezünk is a piros barlanghoz. Hát a színe alapján gondolom nem kell magyarázni, hogy miért a piros barlang nevet kapta. Nagyon jó hűvös jön ki belőle. Egy hasoncsúsza lehetne esetleg, ha jól tudom, pár métert tenni, mert nem egy hosszú barlangról beszélünk. Ez lett volna tehát a piros barlang, és akkor megyünk is tovább a Cárán kilátók felé. Barlang hűvöse után itt ilyen hőség van. Most visszakaptatunk a jelzéshez, mert ez csak egy kitérő volt. Itt jön fel a sárga, és akkor a kék pöttyel együtt folytatódik jobbra.
még ezen az ösvényen haladok, addig elmondom, hogy hogy is lehet ide jutni az Icsi barlanghoz, ezt még nem említettem. A legegyszerűbb úgy, ahogy én jöttem, vonattal Nagyváradról, ugyanis láttátok, hogy egy vasúti síren kellett keresztül jönni. A Nagyvárad-Kolozsvár menetrend szerinti járatok azok itt haladnak el. Úgyhogy ez a legegyszerűbb módja. Autóval is megközelíthető, viszont úgy már picit komplikáltabb. Ugyanis főúton Nagyváradról felől jövet, Körös-Topánál, Topa de Krisnél kell letérni Körösrév felé. Az autót azt a körösrévi sportcsarnoknál lehet hagyni, és akkor onnan gyalog a sím mellett ki lehet ide jönni. Tehát ez a két megközelítési módja van. Sonkörös felől is meg lehet ugyanígy közelíteni. Ott hagyjuk az autót és gyalog, de szinte ugyanaz, mert ha jól tudom, Sonkörösre autóval Réven keresztül lehet eljutni. Következő pont, ahol el fogunk haladni, az a keresztkilátó, és onnan gyönyörű belátásunk lesz a Szurdok völgybe. És ha szerencsénk van, talán akkor még egy vonatot is elkapunk, hogy lent megy a völgyben. Magáról a Sebeskörös Szurdok völgyről is mondjak pár szót. Négy kilométer hosszú kb. Révtől egészen Sonkolyosig. Sebeskörös alakította ki, mint a nevéből is adódik, és maga a hely, ahol most vagyunk, ez Partiumban van, de én Erdélyhez szoktam sorolni, mert a középkorban a Király Erdőhegység jelentette, és főleg ez a révi szoros a Erdély kapuját. Érezkedünk le a száraz Szódol völgyébe. De már nincs sok a keresztkilátóig. Hát ez valamikor még egy ismertető tábla is lehetett, és nem hiszem, hogy magától szakadt volna le. Sajnos az ilyen jelenségek mindig eszünkbe jutatnák, hogyha elfelejtenénk, hogy még mindig Romániában vagyunk.
Érkezünk a kereszt kilátóhoz. Megy le a kék jelzés, ezzel hamarabb le lehet jutni a völgybe. Az alagút előtt fog kijönni az erdőből a vonatsínre, és a vonatsín mellett kell visszamenni a Zichy barlanghoz. És akkor 360 fokos látószögű kilátóhoz érünk. Ezt nézzétek. Fú. Arra a kanyar után van a révi bejárat a Szorosnak. És erre tovább van egy ilyen S-kanyar, és ott pedig a Sonkvölgyi kijárata. És aki pedig a kék jelzésen megy le, az látjátok, ott van az alagútnak a bejárata, egy kicsivel hamarabb jön ki a jelzés a vonatsínre, és akkor vonatsínen keresztül kell visszamenni egész a barlangig. Ha már itt vagyunk, akkor az elején említettem, hogy nem csak sárga pont a neve az útnak, hanem Cárán kilátók útjának is hívják. Élem, de ki volt ez a Cárán? Cárán Gyula az itteni turista élet atyaként lehet rá tekinteni. Rengeteg turista ösvényt és turista utat hozott létre, épített ki a saját pénzéből, mind a Királyerdő-hegységben, mind pedig a Bihar-hegységben, úgyhogy rengeteg mindent köszönhető neki. Egy igazi természetszerető ember volt. Gyönyörű kilátás, belátás van igazából a völgybe. És jól látszik, hogy annak idején, mikor a vasutat építették, nem voltak egy könnyű helyzetben, ugyanis épp hogy a vasút és a víz elfér egymás mellett. Ennyinek enged teret a Sebeskörös Szuldok völgye, Révi Szorosnak is szokták mondani. Innentől kezdve a kék jelzés az elhagy minket, és mi a sárgán keresztül most felmászunk a menekültek barlangjáig. Az irányba jöttünk tehát, itt megy le a kék. És akkor visszább kell jöjjünk. Látom, itt is tűzrakóhely volt. Igazából itt is tilos a vadkemping, de hát nem ellenőrzi senki se. És akkor nekünk itt kell eltérni jobbra, és mászni felfele. Látszik a kék kettős pont, tehát ez a kéknek egy ilyen kitérőjeként is működik a menekültek barlangjáig.
Keményen emelkedik ez is. Hú. Meg kell állni itt az árnyékot picit fújni. Hú. Kemény ez a sárga. Mindenki csak a saját fizikai állapotának megfelelően vállalja be. Mutattam lent, hogy hol ereszkedik le a kék. Aztán mutattam viszont, hogy hol fog menni a sárga, de szerintem már kikövetkeztetteitek, hogy igen, itt fel kell nekünk jönni a gerincen, és úgy megyünk majd át vele az alagút felett. És akkor itt a kitérő, a menekültek barlangja. Így van, menekültek barlangja, még kempingszékkel is készültek nekünk. Akinek kéne esetleg egy fazaik. Hát igen. Még mindig Románia, ahol vagyunk. Szünk az ösvényre, és akkor innentől kezdve csak a sárga pötty. Suttogva mondom, neki nézzen jobbra, ott szöked az őz. Ez egy kis gida. Kicsit jobban ráközelíteni. Hú, mekkorákat szökel. Hát, 3 ugrásból el is tűnt. Megint figyelni, hát jobbra kell térni. Szinte minden videómban el szoktam mondani, hogy folyamatosan figyelni kell a láb elé és a jelzést is. Itt is egyenesen vitt volna mindenkit a józan esze, de nem arra, hanem jobbra. Halálszint rendesen.
Ömlik rólam a víz. Csak hogy mutassam meg. Ilyen meredek. És még mindig mászni kell. Talán, mintha ez lenne a tető. Megmondom őszintén, nem bánnám. Kemény volt ez a mászás. Igen, úgy látom, hogy ereszkedünk. Pókhálóba sikerült beleszaladnom. És akkor úgy látom, hogy érkezünk egy újabb kilátóhoz. Jövőre nyílik Sonkolyos. Fantasztikus kilátás van innen. Nem hiába Cárámpapa kilátóinak körútja. Tudta az öreg, hogy hol kell vezetni az utat. Legmessze, távolba. Nem ezek a házak itt elől, hanem ott legbelül az élesd. Egész odáig be lehet látni, pedig egy picit párás a levegő. És innen szinte az egész Szorost belátjuk. Fantasztikus. Óvatosan, aki erre jár. Itt is lehet zuhanni. Próbálok ide kiállni. És akkor látszik, hogy ott van a Révi bejárat, végig kanyarog Körös mentén a Szoros, és hát most ez a fa kitakarja, de itt van a kijárat. És akkor itt van előttünk Sonkolyos. Meg a Báródi medence. Nem semmi látvány. Hát azt kell, hogy mondjam, hogy azt a rengeteg szintet, amit felmásztunk, megérte. Nagyon is. Nem volt könnyű, de megérte.
most ment be az alagútba. Ott szembe láttuk sziklát. Ott voltunk az előbb a kereszt kilátónál. Ezelőtt egy olyan, hát egy jó fél órával, tehát fél óra alatt itt eljöttünk végig fel a gerincre, és most itt vagyunk ezen a szikla nyelven. És akkor indulunk is tovább. Sajnos a kullancsok itt nagyon hemzsegnek. Egy jó párat már lesepertem a karomról. Egyfolytában éreztem, hogy másztak rajtam. Hát ha egy sem megy belém itt ma, akkor az óriási csoda lesz. Óriási sziklafal szembe. Most a fák között ott látjátok, most érkezik be a vonat. Majd ott tesz egy kanyart, és ott megint lesz egy alagút, amiben be kell menjen. Mert ott megint összeszűkül a völgy. Ezen a részen amúgy terefutást is szoktak rendezni. Nem tudom, láttátok-e, ki volt téve párszor. Trail running táblák. Azt is csak mindenkinek csak ajánlani, hogy tudom. Ki szereti a terefutást. Primavera Trail Race minden évben megrendezésre kerül. Itt Somogyoson van a rajt. Ide is kisétálok, ameddig lehet. Brutális kilátás van az egész völgyre. Hú, de jó lenne most ott lent a Körös partján egy kicsit hűsölni. Újabb kilátópont. Nem lehet vele betelni. Aki esetleg azt tervezné, hogy ebből az irányból jön fel, annak is ki kell mászni a szintet. Ne felejtse el. Újabb kilátó. Hú. És látjuk a vasutat is szépen szembe. Ott azt a póznát látjátok a távolból. Ott volt a piros barlang. Nem semmi. Ez az oldal is.
elképesztő helyen visz ez a jelzés. Hihetetlen. Egy igazi panoráma út. Jobbra-balra és kinézzünk. Fantasztikus kilátással. Íme egy újabb kilátópont. Hát akkor teszünk ide egy kitérőt. Még pedig kimászunk. Jó sokan kint vannak kempingezni. Megpróbálok ide is kilépni. Tényleg lássunk mindent. Elég nagy a szél. A kilátó jelzi nekünk, hogy 360 fokos látási szög van. És akkor mi ott szépen fogunk leereszkedni végig a sziklafal alatt. És itt van alattunk amúgy az alagútnak a bejárata is. Tehát ha azt nézzük, akkor igazából olyan, mint hogyha felette lennénk. Nem semmi szél támadt itt fel hirtelen. Van ám kilátás. Most akkor visszabattyogok, és akkor folytatjuk lefele az utat. Ott voltam kint az előbb. Nem gyenge. Mint ahogy az ereszkedési szögese a jelzésnek.
Itt aztán nagyon óvatosan, mert úgy meg lehet csúszni, mint a fene. Próbálok oldalazon menni, és közben még kamerázni is. Ezek az apró kövek, amik legjobban csúsznak. Na nem, mint hogyha ezek a összeállt betonszerű kőzetek nem csúsznának. Na de már egyre hangosabb a folyó, egyre jobban érünk le. Kempingezőktől idézze a jó kis sült szauna illatát. Most jól jönne. Leülnék én is most szívesen a körös partra egy jó kis sült szalonna mellé, de azért halljuk be őszintén, hogy ez se rossz. Itt fogunk elmenni mellettem, csak és kijöttem ide, hogy kinézzünk. Egy vonat, úgyhogy ijeszkedek ide. Fú, ott voltunk fel annak a sziklának a tetején. Hát nem semmi, hogy itt pár méter alatt micsoda szintet kell tereszkedni. Na, ma más lefele. Hát igen, mi onnan jöttünk. Elviekben valahol lett volna egy kakasbánya barlang. Hát elnézést kérek, de ez akkor most kimarad, mert hát vagy elmentem mellette, vagy nem tudom, valahogy nem vettem észre. Talán az az üreg lenne ott szembe. Lehetséges. Jó kis alagút. Fontos, hogy ez az alagút, ez nem járható. A másik ellentétben, ami ezután van, Rév felé, az gyalogos közlekedésre is engedett, az az alagút. Hát lehet rajta menni, sokkal szélesebb, mint ez. Itt viszont ez életveszélyes, tehát ezen senki sem menjen át, hanem arra kell megkerülni, mert most mi fogunk menni. De előbb úgy hallom, hogy megint jön egy vonat, úgyhogy azt megvárjuk itt az alagút tövébe. Elvileg 30 percet ír a Zichy barlangig, de mi el fogjuk azt hamarabb nyomni. Hangok jönnek az alagútból, az nagyon érdekes lesz.
Minden alagút el van látva menekülő kijárattal, mint egy ilyen beugró rekesszel. Ezt a sávozást, amit láttok, ez ilyen skálázás, veszélyességi skála, ahol a legmagasabb, ott van az ember a legveszélyesebb helyen, és mindkét irányra jelző, hogy hány méter múlva van az ilyen beugró vagy menekülési pont. Nem semmi. Nem tudom, öreg asszony botorkálat benne az alagútba, de vakmerő az öreg lány, az biztos. Nem semmi. Kempingező banda. Óvatosan kell ám itt kempingezni. Az ilyen emlékművek, megemlékező táblák mindig eszünkbe juttatják. 20 éves volt. Gondolom belefulladt a körösbe. Itt jobbra tőlünk, abban a hegyben van belefúrva az alagút. És mivel említettem, hogy nem lehet átjárni rajta, ezért így kerülje meg a jelzés. Viszont lesz itt még egy izgalmas szakasz, ugyanis nem itt fogunk végig menni egész vissza a barlangig, hanem ki kell majd menjünk a sínre. Micsoda sziklák vannak ott, és annak voltunk a tetejébe. Ezelőtt 1-2 órával. Kék háromszög a bírólagos barlangoktól jön, vagy oda megy, attól függ, honnan nézzük. És akkor látjátok, hogy jobbról megjött a vasúti sín is. És itt kell nekünk kimászni rá. Itt az alagút. Akkor fent voltunk, akkor mondtam, hogy a kék jelzés itt jön le. Kék pont. Egy picit arrább van, úgyhogy ott valahol az alagút előtt. És akkor nekünk pedig Nagyvárad az irányunk, és arra van a Zichy barlang. Jöttem itt a sín közepére, hát jobban be tudom fogni ezt a hatalmas nagy sziklafalat. A szemafor nem működik, úgyhogy nem tudom megmondani, hogy ebből az irányból mögülem jön-e bármi is.
És van jobbra kis beugró. Igazából ott csak egy üreg van, nem egy látványos dolog. Fantasztikus ez a kanyon. Azt nézzétek, mekkora sziklafal. Közben helyzet van. És jön a vonat. Kihúzottam ide szélre. Szerencsé, hogy van hova. Van átsebessége. Szemben ott fent pedig, amit láttuk, az az indián szikla. Szem, száj, orr szépen kirajzolva, sőt még hát én nem tudom, hogy hívják azt a fejfedőt, azt a tollas fejfedőt, amit viselnek, de még hogyha megfigyelitek, még az is ott van. Hát nem hiába mondják, hogy a legnagyobb művész az a természet. Érkezünk vissza a vasúti megállóhoz. Úgyhogy kezd záródni a kör. Véget ért tehát a körút, befejeztük a Cárán kilátó körútját. Igazából alulról, felülről láttuk az egész Szurdokvölgyet, remélem, hogy tetszett nektek. Ha tetszett, akkor nyugodtan osszátok meg a videót, vagy lájkoljátok, esetleg iratkozzatok fel, hogyha még nem tettétek meg. És fontos, hogy nyomjátok meg a csengőt, mert ekkor fogtok egyből értesülni, hogyha új videó kerül fel a csatornámra, és akkor legközelebb is velem tudtok tartani egy ilyen túrázós videóba. Addig is szép napot kívánok nektek, és vigyázzatok magatokra. Sziasztok!